free. Enemies give me reason to be the last motherfucker breathing. Bussing my automatic rounds, catching while they sleeping. Now I'm the last motherfucker breathing. Stress, my buster free. Enemies give me reason to be the last motherfucker breathing. Bussing my automatic rounds, catching while they sleeping. Now I'm the last motherfucker breathing. Woke up with 50 enemies plotting my death. All 50 seeing visions of me shot in the chest. Couldn't rest, nah, nigga, I was stressed. Had me creeping round corners, homie, sleeping in my vest. Shit, I'm like a hostage on this trouble block. Call the cops, a thug, nigga, screaming west side. Bussing double blocks, hitting corners in my Chevy Suburban. Nigga got me driving up on the curb, hand on the steering wheel, swerving. Bless me, father, I'm a sinner, though I'm living in hell. Just let me live on the street, cause ain't no peace for me in jail. Getting worldwide exposure. What a bunch of niggas that don't give a fuck. Rotten is my soldiers. I'm just doing some on the war path. Macho average dealer, west side outlaw, bad boy killer. Complete my mission, my competition, no longer beefing. I murdered all them busters, now I'm the last motherfucker strength. But buster free, enemies give me reason to be the last motherfucker breathing. Busting my automatic rounds, catching while they sleeping. Now I'm the last motherfucker. See, as the youngsters, we wanna add to my block, getting as a Smith on cops, get your marks and dummies. And in no parties where we go, I'm wailing on the streets with the shoddy, sipping the naughty and smallin'. Some nigga really know when I hustle to get that dough. Fast money is slow, but the pills, these two tabs are robbing A-Rabs and blow. Dropped out and learned my dad, got the gift to gas. From Nash, get that cash from that book to stash. For all my peoples that pass, didn't last to see us blow up. Troopers back on the block, running from Taz, get your dough up. T.I. managed to stay alert and avoid like Manu D.I. and scared. Stress, a buster free. Enemies give me reason to be the last motherfucker breathing. Bussing my automatic rounds, catching while they sleeping. Now I'm the last motherfucker breathing. Now back in the days before I had my son spitting, who gave me clowny niggas, that's how I had my fun. But nowadays, it ain't too many real niggas. It's more like pump pack and pistols, cause real bitches be the killer. Another day for me, another step, so I motherfucker start a slug in my finger and the silk is still busting. Not trusting the same hoes in the same clothes. It's the GBM gang coming through with the outlaw. So, ho, now how you feel? We still dropping cappy shit on the grill. Stress, a buster free. Enemies give me reason to be the last motherfucker breathing. Busting my automatic rounds, catching while they sleeping. Now I'm the last motherfucker breathing. So many nights I look to the stars and I pray. When a nigga like you not, it's gonna ever get paid. Is what I used to say back in the days when I was younger. But check, it was a money trip. I wanted my fucking respect. Just a young nigga filling my sack, coming to bed. Just spoke some game of fragments. Now I'm loving it with a passion. Flashing my phone, it's my life. Criticized closely and how reacted to all those who chose my phone. Murder, murder, 187, sipping on some red rum, wrecking shit. Open your mouth and say, I see this tech, you bitch. Demonstrating devilish shit that I'm thinking. Like walking through Hollywood, popping caps in white people's mouth. Now one slaughtering, rolling like that shit. Push the bitch with that shit I used to kill niggas with. They call me Diamond cause midnight when I be my trigger finger making hello chips fly. Last motherfucker to breathe. Stress, a buster free. Enemies give me reason to be the last motherfucker breathe. Busting my automatic rounds, catching while they sleep. Now I'm the last motherfucker breathing. Coming up on your ass, ready to blast off some clocks. Put a pen gun on your pockets. And to get my pockets, I get chopped like this. The flow on your wheel, chasing up the props, I get wicked. Statistics, statistics, can't add up to my wrist. When I'm left in your ass, squeeze the trigger, bust the lash. That's what the captain blast. So any nigga that follows, I squeeze the trigger, and he swallows. He hollows, point hits. And I'm all over your bed. When I flip scripts, I switch shifts, and I'm left on the motherfucker. Üdvözlök mindenkit kivétel nélkül, Gamer Bandi testvéremet, Benke Tibi testvéremet, Csiguszt, és mindenkit, aki itt van, gyerekek, kivétel nélkül, nagyon sok szeretettel. Ugye jobbőven tudjátok, hogy az én live-om mindig zenével, és a 90-es évekbeli old school rap zenével kezdődik. Köszönöm, hogy itt vagytok. Hát itt a néger Gágyi olyat rappelt, hogy Magyarországon körülbelül nem rappel úgy senki.
Szia, drága Gyuszi bátyám, a 7. kerületi, azt akartam mondani, hogy gangster főnök, de most már, ha így mondom, akkor így is gondolom. Ugye az én YouTube csatornám és a nézőim, barátaim, testvéreim, rajongóim azért jönnek erre a csatornára, hogy hallgassanak tényleg igazi rap zenét, ami egy bizonyos réteget érint, tehát minket. Ennyi. De mondom, drága Gyuszi bátyám, imádlak, és mindenkit, aki itt van kivétel nélkül. Nem tudom, a Gadget hallottátok, hogy rappel? Magyarország összes rappere velem az élen elbújhat egy néger nő mellett, öcsöm. Úgy rappel, hogy úgy pörget, hogy figyelj, de nem is ritmikába pörget. Jó? De mindegy. Tehát ilyen zenékkel készültem nektek, utána beszélgetés akarjátok, kérdések, akár a műfajról, akár a rap keletkezettéről, akár a West Side-ról, akár az East Side-ról, akár a West Coast-ról, akár az East Coast-ról, akár a South Side, tehát az északi oldal, ugye, az mindig pártatlan maradt, ugye, a 50 Cent-tel, de a nyugati meg a keleti parti zenék. Köszönöm szépen, Máté Dani, üdvözlök mindenkit, hogy itt vagytok, és nézzük meg ezt a gadget, hogy rappel ez? Szia, KRS, üdvözlök mindenkit, hallgassunk meg ezt a gadget, amúgy Skylight a neve, Easy E-nek volt a felesége, haver, megtanította az Easy E rappelni a feleségét, The West Side akkor is, az azt jelenti, hogy nyugati oldal, és ez a zene, jó? Hallgassátok a Gadget! Ez Tupac amúgy. Tupac Amaru Shakur. A példakép. Húzza, bazd meg a szavakat, nem halljátok? Hogy benne van a vérükbe? A zsigereikbe? A génjeikbe benne van, bazd meg? Úgy húz, energy húz, úgy húz, hogy beszal. Vége. Na. Ez Easy felesége volt. Skylight. Psz. Eddig is hallgattam, de olyan mixeket találtam róla, hogy sűrás, paznak. Aki szereti a rap zenét, az vége. Nokna Lil Kim a King. Nőknél a Lil Kim a King. Hát, káres, Lil Kim ugye, ő jobban volt, tudjuk, hogy kivel, a Lil Kim. Éppen belőle fakadt ez a Notorious B.I.G., meg a Tupacnak a története Lil Kim, meg Eve. Nagyon nagy rappereket mondasz, de nekem, nálam, hát majd nézd meg ezt a gadget, jön a következő száma, sok szeretettel. Tudjátok, miért számolok? Mert négynegyed az ütem, tehát négyszer kell számolni. Négyszer kell számolni, onnan jön a leütés, figyelj! 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 És 1, 2, 3, 4 Hopp, 1, 2, 3, 4 Hopp, 1,
kettő, három, négy, egy, kettő, három, négy, hú! Ez a négy negyedben reppel, négy negyedben megy az ütem. Ugyanúgy, mint amikor ugye van a zeneóra, és akkor bekapcsolják a metronómot, és akkor az üti a ritmust, a metronóm. Tudod, mikor beindítsák, figyelj, ez a metronóm, figyelj! Hát köszönöm, Gyuszi bátyám, imádlak. Tényleg imádlak. Tényleg imádlak, hogy ország eleje. Én nem így mondanám, drága Gyuszi bátyám, hanem freestyle-ban nektek. A freestyle azt jelenti, hogy most találom ki a szöveget, de bármikor küldöm a löveget. Nézzétek meg, dik az öreget. Ha, tudod, a gyerek oda óta? Gyuszi bátyám, neked szól a nóta, most találom ki, tudjátok, hidd el a szöveget. És még egyszer elmondom, indítom a löveget. Ha, jó, hogyha megbánt titeket valaki, itt van Gyuszi bátya, bigri baszki. Amikor tudod az éjszakába, tudod a csüvészek, a hetedik kerületbe végeztek. Ott volt, tudod a csülök csárda, de akkor kínált a Gyuszi bátya. Vagy a fink a pénz, hette vagy a hely pénz, figyelj, van szány, ennyi az egész. Én tudod, ott voltam gyerekkorom óta, a nyolcadik kerület. Be is nem volt ez az óta, álltam tényleg a kibaszott sarkon. Hát jó, és tudod, így lesz sok spanom, mert soha nem voltam nagy képű, és mindig tudtam, honnan jöttem és hová jutottam. Pont a paka, látod együtt a fekete-fehér, látod meg ugyanúgy pörög a nyelve, mennyi elég. Neked a neked volt a vacsámad a pakja, rúgod be kell meg a Gyuszi bátya, majd oda rakja. Hát, mert tudod, ismerik őt, az igazi nagymenőt, hát, a királyt, a killelő, hát, mindenki képdel. Itt vagyok veletek és megpróbálok ugyanúgy rappelni, gyerekek, mit annyi gyerek, be a kulacsétterem. Jó, KRS, köszönöm szépen, de ott volt még a rózsaszín cicák az almási tér. Nagyon a király, menj meg a meg a bot a nyolc kerület, a kigri kóla, oda senki nem mehet, csak az eredeti. Jó, igazi, aki tudod egy felregyben, majd lebokszolja, baszki. Régen nem volt, tudod, százan mentek, a viperák, a kardok, a szanaszél vertek. Tügyi téged, de a bubigidi vajéget. Annak a világnak vége, nem érted? Ez már csak az érti, aki ott nőtt el, és onnan nőtte ki magát, megéri baszki, hát én nem lettem az ország eleje. Jó, csak soha nem ment el a feje, a rúgó bekének is mindig hallgatott, a nagyokra peng, utána pedig irogatott. Ha, jó, tudod a Rákóczi téren a kőpadokon, tudod nagyon-nagyon régen, papadom majd a fak, amikor átmegyek a hétbe, ott már tudod a bátyával úszkálok a pénzbe, ha, de mikor hazamegyek a nyolcba, akkor már vár a Csabi bátya, papa motherfucker, muszáj a motherfucker tag. Hát tudod, ezért mondom, lebontom a falakat, ugyanúgy repelek, megpróbálok idel neked. A 90-es évekből itt van a cigány gyerek, meg tupasz, ha, hidd majd neked utat, utat. Egy ügyéző rúgod, meg kell fánk a muszáj a motherfucker. Hát jó, megmutatja, hogy mi az igazi rap. Köszönöm Gyuszi bátyám, de nektek. Benke Tibinek is jön egy freestyle-e, bazd meg. Fú, Benke Tibi. Ezt évekkel ezelőtt rappeltem, talán ilyet neked, nem? Egy, két, há! És betűzöm tersőre most a nevedet, T-I-B-I-B-E-N-K-E-E gyerekek, ha, az azt jelenti Tibi Benke. De gyere be tesó a nyolc kerületbe, mert ha, ott lesz majd neked a Benke Tibi, ott nőtt fel, ha, ismerítők az összes frici, ha, régen mondtam, hogy megjelenik haver, jó!
és a trolloknak vége ember, G-N-G-S-Z-T-E-R, és a gamer bandi most már közénk tartozik ember. Westside, ez a jel, tudod a nevőket, hogy nem soha ne felejtsd el. Westside, a motherfucker tag, mindig itt vagyok veletek. Gamer Csabi meg a Benke itt van veletek. Oh! Látod, itt vagyok veletek, a Csabi meg a Gamer és a Tibi itt van veletek. Yo! Ha! Itt maradok veletek, látod a Gamer meg a Csabi, Tibi itt van veletek. Westside, motherfucker tag, ez a YouTube induló haver, R, D, meg a K, yo, bang! Jó, Gyoma Android a király. Látod? Onnan meg a nyolcban száll a sirály. Onnantól pedig a Kozma Csabi hoz angyal földre. Bang, bá, mindig hallgassatok az öregre. Csak azért bang, csak azért bang, a száj. A beat tudod szétszed, boti beat. Halljak meg, fa, itt mindenki épít valakit, valamit, ha. Én pedig titeket, ezt itt a szívből küldöm most nektek, digri gyerekek. Papa a faklátok, ha ennyire érzem a szöveget. Akinek nem tetszik, annak majd odaadom a löveget. Mögöttem tudod az a világ, mindenki tudta, 10 év fecsár, what's a motherfucker. De soha nem voltam nagy képű, soha nem voltam büszke, hogy 10 évet ültem fel, nem lehetsz-e büszke. Arra bang, tudod, what's a motherfucker. Benke Tibi meg a Gamer Kozma oda rakja. Papar lakátot után, itt vagyok veletek. A refrént is eltalálom, mindig bassz meg. Jó! Tudod, itt vagyok veletek, a Gamer Kozma Csabi meg a Benke Tibi itt van veletek. Látod, itt maradok veletek, a Gamer Bandi Kozma Csabi Benke Tibi veletek. Itt vagyok, itt maradok mindig veletek. A YouTube-ot mi képviseljük, bassz meg, mi képviseljük, állj, what's a motherfucker. Roma Pizzman. Ez az, de jó! Köszönöm, Máté Dani! Ti voltok az úri emberek, nem én. Mert ti veszitek észre. Ne aggódjatok semmit. Ó! Hű! Ilyenkor tesőre megyünk a kocsiba, haver! Kibaszott négyen, pedig öt személyes. Ha. Tudjátok, gyerekek, a Benke Tibi vezet. Ha. A Gamer Bandi csörözget. Ha. A Kozma Csabi meg a pálinkát isza. Rugós beke meg a szót fossa. Veszem ad a fakja négyen a poliba. Látod, négyen ülünk tesőrem a kocsiba. Ha. Fekete a kigirik veszott merci. Veszem ad a fak a rablás, baszki. A negyedik kerületbe fölveszem csigusz. Jó! A Zuzi, meg a Tikus, what's a motherfucker? Rugod meg kell látod, Amerikába rakja! Ha! És Máté Dani, és Dubec Gabi, meg Csugusz is csatlakozott hozzánk, gyerekek. Hát igen, ez amikor nincs pénzünk, bazd meg, és ezekkel a spanyolokkal megyek rabolni. Most raboltunk ki tegnap egy bankot. Elmondom, hogy hogy történt, gyerekek. Fölhívtam a Benke Tibi gyereket. A Benke Tibi rácsörgött Gamerre, a Gamer pedig hozna Csabira végre. Ha! A Dubec Gabi meg a Máté Dani már itt állt a kocsival lent, meg üri baszki, mindannyiunknál tudod a maszk. Westside, motherfucker, te majd faszt kapsz, tudod, gyerünk gyorsan a bankba, az OTP-be, ahogy mondtam. Baszd meg, nálam az AK, a Benkémnél az Uzi, de vigyázz, a Gamernél haver, egy kibaszod nagy bomba. Hidd el, a Kozma neked oda rakja, ha? Ja, és itt van neked a Gabi, a Dubec, a Dani, a Máté, baszki, ha? A Máté Dani figyel titeket, nehogy megnyomjátok a csöngő, gyerekek.
Öcsüt van újra, Dubes Gabi, hajak meg a rabazon az ujja. Pap, motherfucker, neked odanak, Benke Tibi, hajak meg pikpak. Bah, úgy beszéltük meg, hogyha valamelyik mozdul, Gamer Bandi rögtön rá mozdul, pap. De állj, vesz egy pakja, hol az igazgató, mert tudod, csak azt tudja. Ha, jó, akkor az a szépnek a kódját, vesz egy madapaka, kurva anyát, gyere ide, peng, tudod, a fejen a fegyver, jó, de mi vagyunk az igazi hat gangster, madapakja, ha jól számolom, tesó, két kocsiba, na is mögöttünk a sok, kék rindó, aki hidd el, valaki leadta a jelet, a gyerünk ember, de indulnak, igazi kibaszolt sziréna, és ő nem sokára a sok rendőr a hiéna. Fanti, bassz meg, oda figyelj, hadd robbants fel, ha! Miénk 600 millió ember, gangster, nem sokára elválik. Tudod az út, de hogy hova jutunk, az nem sokáig, testvér, vesz egy mada. Látod, a bankot, aki kirabolja, az nem más. Wow, mint a Benke Tibi, Gamer, Madni, Kozba, Csabi, Dubes, Gabi. Na meg bassz meg, Pank, akinél ott van az Uzi, az nem más, mint a Máté Tani. What's a motherfucker? Kere Gabi, meg a sofőr, pap, pögödjél, pak, megjön az erősítés haver, a csigusz meg a kere Gabi, hidd a tesó lever, bögödjél, wake up, mert tudod, nálunk a lé. Ennyi testvérem, irány a cél pedig a Duna, a kocsi meg a bele, halljak meg, bang, Benke Tibi, futna, gyere, dobd el a sört, tudod, már nem kell, öcsém, találkozunk a kubai szigeteken azért. Ha! What's that motherfucker thug? Látod? Itt van velem a sok thug. És elosszuk a pénzt, Kubába találkozunk és kész! Fakja! Fak, legyen fakja! Látod, a kodva Csabi mindig elbassza. Mondtam, hogy nem akarok halottakat, de látod a Csabának, hiába mondom az agyat, bang, pop, motherfuck! Nem lelőtte a rendőrt, öcsém. Bassz meg, Csabi! El kell vinned a balét, bassz meg! Egy mindenkiért, mindenki egyért, tesó! Mondtam, hogy ne vigyük a Csabit, bassz meg! A sziopata Csabát, bassz meg! Lelőtt egy rendőrt a faszomba! Gyere már, te hülye! Váh! Tudod, beülök a kocsiba! Mondtam, a Kozma Csabit, ne vagyok be a buliba! Nem akartam embert ölni, csak rabolni! Most már menekülnöm kell, bassz ki! Ugyanúgy tár, tesse, csak vagyunk minden! Bűnszervezetbe elkövet a gangster! Látod, mi van vele, Csabi? Miért kellett a ravaszt meghúzni, baszki, pap? Mikor neked nem csinál senki, nálunk a pénz, baszki, tudod, ki kéne menni? De ha arról van szó, elviszik a balhét, igen, jó, eldugom a pénzt, nem megyek sehova, nem hagyom hátul a Csabát, mindenki tudja, baszd meg, miért ölted meg, de hát te viszed el a balhét, baszd meg, ha! És utána majd haver, a csigusz meg az Adam, meg a Tani, majd lever. Tigri téged a pénz, bugri véged elásnak, és figyelnek téged. Ha. 10 évet kaptunk, látod Csaba, mindent oda adtunk. De nem baj, szabadulunk egyszer. Dubes Gabi mondja, viszont minden. Visz a kettő padló gáz, nem éled minket a ketánó, hopp, vigyázz! Azokat a szövegeket repelem be, régen igen, Csibó neve repeltem. Horror parodia, Csino volt a nevem. Soha az életben nem szégyeltem, sem a Csino, sem a rugod meg a papád. Annyit mondok, pass meg, ne az anyám! What's that motherfucker? Fölroppantom a balakat. What's a motherfucker? Egyetlen egy kibaszott bank sem marad. Tudod, fekete a kocsi. Miért húztad meg a ravasz, Kozma Csabi? Tudod, fekete a kocsi. Miért kellett meghúzni a ravasz, Csabi? What's a motherfucker? What's a nigga? What's a motherfucker? Fuck nigga! Elbasztuk, bazd meg! Tibi, bazd meg! Direkt mondtam, hogy ne igyatok, bazd meg! A rablás előtt! Nem akartam halottakat, bazd meg! Simán ment volna minden! Nem meghúzta a ravaszt ez a fasz! Thank you.
most már dugjátok el a pénzt, csomagoljátok a családokat. Ez az kerek, Gabi. Na, hogy elévegyétek 10 évig a lóvét, bassz meg. Mert figyelnek minket, Janez. Imádlak, Danez. Lász meg ilyet. Beszállj. Ez minden egy van, testvérem. Kreativitás és egy álomvilág. Egy álomvilág. Ez az én világom, és hittel nem bánom, hogy a fekete meg a fehér együtt mindent elér, ja. Kicsoda a fehér, a magyar, ki a fekete, a cigány egyet akar. Az nem más, mint a szeretet, ezt én adom nektek, gyerekek, mindegy mondom. Higgyétek el, nincs semmi gondom, amíg ezek az emberek mellettem állnak, ha, jó. Akik kitalálnak, maguknak nem baj, csinálják végig azt, amit én tudod, te meddig. Ahol én ültem, gyerekek, ahonnan én jövök, bazd meg, az az utca, a nagyon sok irigy, látod? Csak vonyít, amikor a negyedit elértem, amikor, hát tudod, soha nem kértem, hogy törd el a kezemet, törd el az ujjam, látod? Megmutattam volna, hogy hova rejtettem a pénzt, de nem ilyen a vér, tudod, ennyi az egész. 6., 7., 8., 9. kerület, igen, tíz, és angyalföld, bazd meg, Zugló, ha, új palota, meg Óbuda benne van, tudod, a buliba, és ott van még a 19 megye, egytől egyig azt mondom, a gyere, nem érdekel, hogy ki, kicsoda, micsoda, tedd le azt az asztalra, amit én, azt pedig tudod, a fájdalom, és látod, gyert végig az utamon, amit én mindig felálltam, mindegy, hogy csalódtam, mindegy, rávágtam, te, jó, engem nem érdekel semmi, próbáltam mindig embernek lenni, látod, halálos a rém, köszönöm tavasz, hogy kigrik Kristóf, pénz, bing, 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 amikor üt az óra, tudod, ez van, ott nincs egy gyerek, nincs egy szülő haver, Westside, motherfucker, majd rúgod, be kell lever, jó, most már nincs a nalvilág, nincs a mafia, csak a pia, ami elfeledi, tudod a bánatot, a gondokat, baszki. 11. kerületben, Kategori TV, nem meg a Gamer Banditás, hogy nem is tudod a gondot, Csabi. Ja, Westside, sorolhatnám a neveket, itt vannak az összes jó gyerekek, akik számítanak valamit, és látod, amit mondanak valaki, de látod, mindegyiket szereti valaki, nem úgy, mint engem, bánk, végüldi, baszki, állj! Mindenki tudta, én az utcáról jöttem fel, és mondta, egyszer, valaha nagy leszek, de azt meg kell tartani, gyerekek. Nem elég pénzt húzni, be kell tudod zsákolni, és utána, mikor van ház, van arany, látod? Akkor tesó, minden megvan, mert tudod biztosítani a gyerekeidnek a mindennapi betevőt, baszki. Tudsz elrejteni pénzt a nyugdíj alatt, ennyi az egész, jó. What's that motherfucker? Tudod, oda rakja. RBK, my YouTube family. Westside? Rest in peace to Buck. Rest in peace, DMX. Rest in peace, Eazy-E. Rest in peace, Nate Dogg. Chase írja, hogy legyen szerencsés a családjával, a Gabitól teljesen a Lauráig. Áldjon meg az Isten benneteket. És mindenkit, aki itt van. Tudom, hogy szereti a Benke Tibi ezt a kemény, kemény rappet, Benke Tibi. Ezt a kemény rappet szereti a Benke Tibi. A kisfiamnak holnap halásztelken, edzés 10-től délután, 1-től meg Csepelen a Csülibe full magánedzés, heti 6 edzés plusz egy dupla. Olyan jó a kisfiam, az edzők szerint büszke vagyok, tesó. Én is büszke vagyok, és el fog készülni a
kisfiadnak, hidd el, rögtön az első nagyobb komoly versenyére a bevonuló, és szeretnék ott lenni. De most Benke Tibiről szól a rögidő rap. Látod, a családjáért mindent megtett. Tudom, hogy ezeket a rappeket szereted. Ez a Benke, család gyerekek. Bang meg a dedom, meg a waka wasa mada. Faka, a Benke Tibi oda rakja. Mega, mert tudod, nem adom fel. Benke Tibi mondja, gyerünk ember, gangster. Ő neki tudod mindegy, jó, haha. Meleg, tudod, hogy hideg az idő. Fuck, what's that motherfucker? A Benke Tibi hideg tesó oda rakja, mert a nyolcadik kerület kibaszott szülőtje. Jó, az az igazi ősföldje. Yeah. Tudod, a kibaszott gettó Benke Tibi testvérem, neked így jó, pop motherfucker, amikor robban a bomba, hidd a Benke Tibi elindítja, telefonnal egyet veszel motherfucker tag, és lebasszák, tudod, majd a falakat, mikor what's that motherfucker, tudod, mindenki oda rakja, de a Benke Tibi teljesen adja, és mondja. Tudod a rímet, bang, nézd meg az öregeket, a freeman, pop, motherfucker, yeah, neked a rakja, yeah. Westside, motherfucker, yeah. Yo, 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 everybody dream tank, nigga. Bocsánatot kérek, csak kerestem egy CD-t, de nem találom meg a jó istenért, bazd meg, halljak meg. Nem találom meg a CD-t, zsiványok. Hát nem tudom, hogy hova lett, vagy hova nem lett. Mindegy. Mindegy, akkor nincs CD. Írjátok be, hogy ki hol lakik, gyerekek, gyerünk! Hadd gyakoroljon a rugós beke! Egy, két, az én kerületem az a nyolcadik kerület. Tudjátok, jól veszélyes ez a terület. Pap, panda, pak, ha írjátok a pontokat, leírjátok a negyéket, a városokat, bang! Marosvásárhely, onnan ide el a csokibatot, gangster majd elindul, ha, és itt van itt velem, Örgény, Szigetszen, Miklós jelen, a nyolcadik kerület, a hetedik, a hatodik, jó dik, ha, motherfucker, wanna take, Tubetsz Gabi, Sűfüt, Del Piero, Yippie, what a motherfucker, Yippie, yo, Horváth, Gabi, KRS, KRS, jó, miért, tudod, el ne eres, jó, pap, figyelj, kéked, a végig, jó, véged, jó, mindenki velem, nem érte, pap, motherfucker, látod, hírják a pontokat, hogy hol laknak, rúgod be kell adogat, nyolcadik kerület, KRS, KRS, jó, majd ott lesz a nyakleves, amikor valaki belé, tudod, a nyolcba, ja, KRS, majd tudod, nyomja, érd az a hely, 24. kerület, hey, hey, what's a motherfucker, yeah, what the, mert ott van a jelem, a dupla V, értetek, mindent megtettem, yo, what's a motherfucker, itt a kender, magokat, szana szét, baszta, meg szórta, és a Benke Tibi, az eredeti, jó, nyugod a nyolc kerületi, Horváth Gabi, én nézd, az a zsivány, a nyolcadik kerület, az eredeti király, pap, motherfucker, lehet, hogy én is ott nőttem fel, jó, ott robbantott a sok gangster a népszínház utcába, havar, amikor a pénz váltó, felment oda ember, boom, és jött a dosz volt Peti, akkor az ott a gyilkos, aki nyomozó, baszki, Westside, motherfucker, pal, látod, ezért mondom, lebondom vallakat, figyelj, vallakat, figyelj, vallakat, Westside, motherfucker, tagja, látod, rúgulj meg ennek a tagja, meg a csapatja, majd azt tudod neked, ismerjétek meg azt a helyet, amit úgy hívnak, hogy Magyarország haver, jó,
mert itt az igazi kemény gangster, vagy pedig az tétek az ukránok, vagy az oroszok a kurva anyátok, papada, figyeli fakja, mert a Magyarországot mindenki oda nekem, mindenki ismeri, ki volt Attila a király. Magyarok nyilától védd meg a kurva anyát, mert amikor ezt haladtak visszafelé, meg szana szétnyilasztak téged, mit így jövő éget, ez az eredeti freestyle nem érted, fakja. Vem sair mora tudo que toca. Woah. Figgy fuck ya. A magyarok nyilától ments meg uram, éres az utam, Nagy Fuvaros utca 18, he. Ott van a Mátyás tér, meg a polc, ha. Ami teli van vele, halljak meg a Tibi, ismeri a gengsztereket, a negeded, a meg a vata, vacámad a pakja, az a csémnek is, ma tidel oda rakja, ha. A kívüli 9 milliméter haver, jó, lőszerre való, hisz, ha éres ember gengszter, vacámad a pakták, halljak meg, ha. Itt maradnak. Horváth Gabi mondja, a hetedik kerület Lauzán tér, na meg az utcagarai, ha, és ott van az Almácsi, ha, és a Hunyadi kér, baszki, ott is nyomtuk, itt a piros, hol a piros, rengeteg ember, semmelet a brongyos, ha, amikor mentem a szikével, haver, fölvettem a táskát, ha, és higgyétek el, csak úgy hullott a pénz, a zöldezres, a Bartók, ennyi az egész vezetet, az a szóna, Adi Endre, lilába hú, kérlek, erezve, pakja, pakja, rugos oda, rakja, látod, ez az igazi America. Ez tényleg az igazi amerikai gangster. És a Sziget-Szent Miklós, hogy gangster, Kovács Sanyi, Színe Feri, mi a faszon zsiványok? Mr. Brooks itthon van, Del Piero. Jó rappelt ez a dagadt köcsög, csak ezölette meg Tupakot, azért nem szeretem. Úgyhogy megy is a kurva anyjába. Gangster, the gangster star, King of Brooklyn, motherfucker, K-re tudod mindig oda rakja, nem érdekel, hidd el, hogy a gácsi énekel, rugod be kell vele együtt, rappel, G-N-G, S-Z-T-E, tudod gyerekek, jó, örülök, hogy itt vagytok veletek, mert tudod, hát, nélkületek, nem lennék ott, ahol most vagyok, vengbégédi, bassz meg, jó. Viszont kívánom, Máté Dani, köszönöm szépen. Itt összetartáson, itt igazi béke, szeretet van az adásomban. Vaszágy. Na jó van, nagyon sokat nyávog ez a gácsi. Hajrá, Benke TV. Jó van, testify, testify. Testify, testify. Színe Feri, megpróbálom. Sorolom a megyéket. A rappemet egyétek. A CD-met vegyétek. Nem érted? Ez még egyszer már nem tudnám elmondani. Itt vagytok velem, baszki. Én köszönhetek nektek, Máté Dani, meg az összes gyerek, aki tudott feliratkozott rám. Anélkül tudod, nem ér semmit a szám, ha, jó, és nincsen rangom, nincsen oldalam, nincsen fanom, fan, veszem motherfuckja, YouTube csapatom oda rakja, ez már nem rap, hanem trap, de ezt is kivégzem, bazd meg, jó, mindenki nyomja a trapet, angyalföld bassza, és itt vagyok veletek, mintha a macska nyávogna gyerekek. Ha, ez az eredeti trap, de ezt én nem képviselem.
Figusz az ügypesti mafia. Mi van, Killa? Nem bírok trappelni, nem bírom a new school-t, baszki. Csak a pörgős rappet, Tupacot, Dr. Dre, Ice Cube-ot, bassz meg, meg Eazy-E, N.W.A. Motherfuck, no, T-by nature belefér. Tényleg mi a fasz nyávog itt ez a macska, te, muca? Muca. Menj már. Írjatok be szavakat, gyerekek. Mutassuk meg, mi ez a freestyle, jó? Gyerünk! Halász, teleki, tigrisek! Írjatok be szavakat! De csak egy szót mindenki! Figyeljétek meg, mi kerekedik ki belőle! Westside! Tavacsi Kristóf mondja, első csepp az arcomon, Horváth Gabi utána írja, hogy hatalom. Így ügyei Dávid is mondja, hatalom pánygrugós, beke oda rakja. Ja, de jó, ez nem vicces, látod, rúgós, beke, neked nedves? Nem tudom, hogy miért is ilyen szavakat, de hidd el, hamarosan kibasznak. Jó, meg a kurnasz Mártin az anyádat, baszágyba, tudod az apádat, köcsök! Én ugyanúgy refelek, látod? Ugyanúgy nyomom a rímeket. Jó, és a Kovács Sanyi mondja, hogy áldja meg az Istennek kis ujjat, Brandon Kárt mindenki tudja, hogy ő az életed, áldja meg az Isten titeket. Westside Dabdot, itt vagyok veletek, ez a Covid rap zene alapja, gyerekek, de mégis elmondom nektek, hogy mindig itt leszek veletek, Westside, West motherfuckja, az Isten meg a sors majd oda rakja. Látod, Angyalföld az a hely, Kovácsuk mi Balog, Csabi, Tavacsuk, Kristóf Lever, ha, Westside motherfuck, én el, rúgósú beke a király. Jó, kill the game, motherfuck, én el. Látod, ha a vér hív, mondja Máté, hidd el, bang, ott van neked a kávé, lefőve, szasz nélkül, Westside motherfuckja, hidd el, itt mindenki oda rakja a szavakat, és ebből lesz, tudod a zene, ezért nyílik ki egyre több embernek a szeme. Pap, motherfuck, látod, Újpest meg Zac, Westside motherfuck, most kezdődik a harc. Jó, nem a farc, nem vagyok befarcolva, bekarcolva, a viszki Timi lenyomja. Westside motherfuck, iránk, itt vagyok, még egy voletek, még egy parig, annyi geri nyelvem, gyerünk az a gyerekek, hogy gyerünk, szedjétek össze magatokat, és sűrjátok le a kibaszott szavakat. Pánka, Újpest, tudod, itt van veled, Csabi, ezt neked küldöm, gyere velem. Itt van Bang, tudod, ez a Ricsi gyerek, higgyétek el, itt van a legjobb helyed. Westside, Westside, itt a taktika, nem kell pénz és nem kell a matematika. Jó élet kell, na meg szeretetek, készség, hajrá Magyarország, bicska és kész. Tudod, Kovács, mi, amikor kinyúlik a bicska, de marad fenn a Bang, az igazi csübész, akkor tudja, hogy hátra lépünk egyet vagy kettőt. Jó, miért? Hú, mert elkerüljük ettől. Tudod a szúrát vagy a vágástok, tudod a helyét. Traktor, Isten áldás, anya föld az kemény. Veszem majd a papátot befarol, tudod a feke. Horváth a Gabi, Kovács ő mit tesz, olyan dere. Na egészség véket, tudod a szeretet. Hát itt vagyok, hogy én veletek, na gyerünk most a gyerekek. Ha, látod, jó, ez az eredeti freestyle. Ezért képesül rúgos beke Amerikát. Jó, Kovács annyi mondja, a jövő bizony. Látod, testvérem, de tudod, én ezt tudtam. Templom, a minden vasárnap este. Látod, rugós be kellett értelve. Itt van, tudod, itt is marad veletek. Áldjon meg Isten titeket, gyerekek, akik beírtatok meg a családotok, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében mondok egy imád. Tudod, este rátok, hogy kerüljön ne mindenféle átok. A feleségem amúgy a kritikusom, jó, azt mondja, elmegy, a négyes a feleségem. Kozák tesőerek, hajrá! Thank you.
Hát ez a Sweet of White Me. Miért nem veszem föl, mert nincs eszem. Zene pedig. Na most cigi szünet is beszélgetünk egy picikét gyerekek, aki szeretne rólam megtudni még többet, az tegye fel a kérdését, mert hamarosan elbúcsúzok. És jó Kovács Hőmi, megmondom őszintén, jó a rím. Ennyi a rap, amúgy a legalapabb, legkönnyebb történet. Úgyhogy jöhetnek a kérdések, gyerekek. Picikét megizzadtam, mert azért megerőltető ám itt 40-50 percig pofázni folyamatosan. A guadalupai szűzanya legyen veled, Dasdi Fasú, veled is, és mindenkivel, aki itt van, gyerekek. Aki szeretne kérdezni, az nyugodtan kérdezzen, vagy mondjon valamit, dobjon fel egy témát, ami a rappel kapcsolatos természetesen, mert nem politizálunk, itt nincs gyűlölet, nincs faji megkülönböztetés. Köszönöm, Kerek Gabi. Balogh Sanyi írja, ki a kedvenc amerikai rappered? Hát Tupac. Én köszönöm, Kovács Hőmi. Benke Tibi beírja, Bekim, nekem egy kérdésem van, és azt tudod, hogy mi? Képzel el? Most képzeljétek el. Ez nem az a live, bátya. Naura Tili Balázs írja, hív, ha mersz. Most képzeld el. Te, nem vagyok én tudakozó, meg pizzafutár, hogy hívjalak. Hív, ha mersz. Minek nézelt engem? Volt izének? Volt futárnak? Hát, ha annyira vagány vagy, akkor hívd fel a körödet, ott tudják a számomat, hidd el. Meg hívj, ha mersz. Na, tűnj ki. Gyerekek, még én is szorogozok a live-okon, bázd meg. Halljak, mert nagyon nagy. Oh. Az anyám úristen, itt hívj, ha mersz. Most képzeld el. Horváth Béci, bazd meg, rájövök, hogy ki vagy, figyelj, de esküszöm, magamhoz ölellek, bazd meg. Horváth Béla, halljak meg. Magamhoz ölellek, bazd meg, tiszta szívemből. Majonokat írsz már hónapok óta, hogy hihetetlen. Jóból mondom. Helyesnek tartod, hogy holnap kinyit szinte minden? Nem tartom helyesnek. Nincs mit. Mr. Brooksnak itt a helye? Már vagy 4 vagy 5 éve, nem tudom pontosan. Balogh Sanyi kérdezi. Thank you, Mr. Brooks, you bro, forever. Balogh Sanyi kérdezi, a West Side Connection szoktad-e hallgatni? Természetesen. Természetesen. Mit gondolsz azokról a hitekről, miszerint Tupac még életben van? Meghalt sajnos.
West Side Connection-ből Ice Cube és Dopsy, Blue Wave Mega. Gangsta! First play. With it, so gonna die. What I am, play. What is in the game? I got a pool. Cat. You see? What side? Ice Cube-nak a hangját hogy meg lehet ismerni, mikor berepel a Ice Cube? Üdvözlök mindenkit, Westside! KRS jó mondja, hogy a Ice Cube jó filmeket is csinál. Nézzétek meg tőle a Triple X-et. Most jön, azt teszem be. Én melyik filmbe fogok szerepelni? A Bebukott a ködbe? El kell vegyem a napszemüveget, hogy szemtől szembe nézzek a feleségemmel, meg a nézőimmel, hogy mi folyik itt Gyöngyösön. Kérem, ezt vegyék fel, de ha nem adjátok le a tévébe, akkor nagyon nagy baj lesz. Leveszem már a szemüvegemet, hogy szemtől szembe tudjak nézni, mert ez egy egyenes ember. Köszönöm szépen. Mit nevet? Mit nevetsz, ha már kegye ki a gyomrodat? Mosolyogok a testvéremtől. Jaj, bocsánat, a virág. Jaj, ne haragudjál, testvérem. Mi folyik itt Gyöngyösön? Tudod, a cigán rumugró fogta így a csokrot a kezében. Nem látod azt a felvételt? Halljál meg, nem látod, hogy mi folyik itt Gyöngyösön? A kis bajuszos rumugró, mikor mondja, dongalába van a fiamnak! Ne vicceljél már! Fú, az a nő, bozd meg! Na mi a fasz folyik itt Budapesten? Köszönöm, Balogh Sanyi! Na mindegy, levettem a szemüveget, hogy szemtől szembe tudjak veled nézni. Nem szeretem azt, hogy így szemüvegen keresztül nézik a világot. Mi a fasz folyik itt Pesten? Jó van ez a haj is. Szemüvegbe. Mikor vicces? Hát mindjárt lehakítom a zenét. Valaki kérdezi, tesőrem, mikor lesz vicces live? De szeretlek, mikor bemész a cirkuszba. Ezt megkaptad, halljak meg, mikor lesz vicces live, mikor bemész a cirkuszba. Van ilyen kártyátok, zsiványok? Én már holnap megyek is az állatkertbe, meglátogatom a rokonaimat. Egy éve nem láttam, bazd meg, a rokonaimat. Ez a kártya kellett hozzá, hogy be tudjak menni az állatkertbe, bazd meg! Jó, a feleség az asszonynak is megnézem a rokonait. Jó van, a te rokonaid a tigrisek, meg a párducok, tudjuk jól, az én rokonaim pedig a majmok.
Mindjárt mondja, lejáradsz a nép előtt, engemet beke, rákosodjál meg beke. Na, hát azért oltattam be magam. Benke Tibira, őszinte leszek, hiányzik, hogy nincs rajtad arany. Most képzeld el. Az oroszlánokhoz megyek, a kicicákhoz. Kicica akarok lenni. Nem. Nem kicica. Nyuszi. Nyuszi akarok lenni. Nyusz, nyusz, nyusz. Ilyen. A buzi Szandi. Nem. Dorombolni akarok. Kicica akarok lenni. Nem. Nyuszika. Ugrálni akarok. Nyusz, nyusz, nyusz. A buzi Szandit nézzétek meg. Beszalsz. Macerálj csak, tesom, kerekabbi, áldjon meg az Isten. Itt ilyen a vicces live, ilyen vérszívó live. Már csak ez a köcsög zodiákus kéne ide, hogy elkezdjen cápázni. Nagyon allergiás vagyok az orromra. És azt találta ki ez a faszopó zodiákus, az is itt van már vagy 5 éve. De nem tudom, hogy ki ez a csávó. Múltkor azt mondta, hogy a... Igen... Hogy a strandokon ilyen cápa riasztókat tettek ki, képzeld el. Ott még én is elnevettem magam, bazd meg. Tehát minden strandon cápa riasztót tettek ki. Én ne ússzak háton, mert az orrom kiáll a vízből, és azt hiszik, hogy cápa vagyok. Hol vagy zodiákus, geci? Nagy duma volt, halljak meg, én sem vagyok beszédhívás, ugye ide, de te ezzel a cápa riasztóval, bazd meg, az első helyen vagy. Hívom Freddy Krügert a rémálomból. A zodiákus egy igazi geci. Ha rájövök, hogy ki az, fizetést fogok neki adni a geciskedésért. Gyerekek, nagyon köszönöm tényleg, hogy mindig itt vagytok velem. 20-30-an, nem tudom a többi hol van rabolni, lopni, vagy hogy kinyitottak a teraszok, magamra hagytatok. Vírus idején jó volt a büdös cigány, mikor szórakoztatott benneteket, most magamra hagytatok, de nem baj, van ez a véde veszettség igazolványom. Oké. Okay. Kerek a bírja, beketesom az orrodat, a fagyi is 10 000-i nem tölteni meg. Oké, egy-egy visszakaptam, figyelj ide, de semmi gond. Gabikám, üzensz valamit a távoli rokonaidnak, mert holnap megyek állatkertbe. Átadom az üzenetet. Dapszi pólom. Soha nem volt dapszi pólom, nem is lesz. Ez tupa kamarú sakur. Ez a király. Ez a királyom, a példaképem. Benke Tibi írja, bekém, aki itt van, az számít. Az biztos. Írja Kerek Gabi, maradjanak ott, nem hiányoznak. Én meg mondom, a fagyisnak adjon még egy töltsőt, vagy kehelybe adja. A 10 000-i nem bírja ezt a heftit megtölteni, hefti. De régen nagy csübészavak, a hefti. Milyen heftid van? De tudjátok, mit mondanak? Akinek a hefti ilyen nagy, annak jól van eresztve ott is, csak mindegy. Tehát üzenem a piszaorú embereknek, hogy mindegy, majd rájönnek, mikor ott az idő. Nézd meg, hogy szakad rólam a víz, bazd meg. Ez jól esett, nekem nagyon nagy öröm van. Kovács Üminek nagyon nagy orra van, akkor ott játszik a izé is, a szafaládé. Na mindegy, szafaládé. A Benke Tibi beírta, nekem minden is nagy. Nem az írja, nekem is minden nagy. Hát jó van, már van benned egy 1,5 liter piros. Biztos vagyok benne. Hát,
Hát menjetek át a Benke Tibi live-jába, beszartok. Üdvözlök mindenkit. Beszartok, halljak meg. Beszartok. A Kozma Csabira is iratkozzatok föl, mert az meg ki van idegileg. Azért nincs itt az adásban, mert ki van idegileg. Hiába mondom már minden nap, hogy iratkozzatok fel a Kozma Csabira. Sós Martin írja, nekem is akkor orrom van, szerintem komolyabb dolgokat ki tudok szagolni, mint egy drog keresek, ugye? Az is jó, kiszagoljuk a dolgokat. Turde, Máté, hogy vagy? Köszönöm, jó, remélem, te is. Benke Tibi írja, a fülem az visz mindent. Én esküszöm, hogy Tibi, nagyon régóta ismerlek, de ennyit akartam beírni, hogy radar jelentkez. Érted? Tehát a Benke Tibi, mikor live-ozik, akkor most ne haragudja, ezt látjátok csak. Dig. Csak ezt látjátok, mikor a Benke Tibi live-ozik. Dig. Radar. A 5G. 5G-t bevezették a 11 kerületbe. Az 5G-t bevezették a 11 kerületbe. Hello, Kecske hívja Fecskét, Tibi jelentkez. Balszom az anyámat. Olyan fülekkel rendelkezik, mint a Jumbo. Az a kis elefánt. Fú, gyerekek. 5G. Na, az ilyen live-okat szeretem. Imádlak, szeretlek benneteket. Hagyjatok békén. Szívjátok a párotoknak a vérét. Asdi Fasi írja, NATO radar. Hát, az Dumbo. Ja, bocsánat, kis Brandon, igazad van. Az Dumbo, nem Jumbo. Jumbo Jet. Hát, Jumbo Jetnek is ott van az ilyen szárnya. Mert körülbelül Tibikén nárok, ugye jön egy nagyobb szél, a füleidbe belekabbazd meg, és már ott vagy a 8 kerületbe. Jön egy nagyobb szél, belekap a füledbe, bazd meg, ott is vagy a 8 kerületbe. Mondja, mama. Semmi? Mama, már én is vagyok, mint a Tarcsonyi bátyám, Tatabányáról. Ő is azt mondja a feleségének, mama, rámordít az asszony, mit mamázol? 37 évesen, mama. Mert én is úgy szólok, halljak meg, mama. Amúgy szeretem a Tarcsonyit, a indián, és Kovács Ümi már küldi az elefántot, ez neked szól, kedves Benke Tibi, úgyhogy mama. Tudod, káeres, amúgy imádom a Sanyit, halljak meg. Na szól! Hát most szó, de? De szó, de? Romanes? Seltáj, des? Táj? Évtavardes, tapánzs? Táj? Szó, de? Sóvardes, tastár? Tavez, baktáli? Sírja, kerek, Gabi, tavem, baktáló, murim is. Hát, tavez, itú, hát írott kerek Gabi, tavem baktáló morim is, hát tavaszitú muroria, na Hungária, muroria. Ez megérdemelt volna két lájkot legalább, hogy legyen pénzem. Izé, május 1-ére. Amúgy. Na mindegy. Köszönöm szépen. Kár, sűr, a régi boxolók csak már elfáradt. Már én is elfáradtam, drága öcsém. Hát kis Brandon, azért vagytok itt, hogy nevessünk, jól érezzük magunkat. Káres írja, Muri PlayStation. Muru tavasz is haláta. Szandokán. Murva Szandokán. Már van 42 like, mennyi kell még? Semmi, Máté, ez jó lesz a kiflire. Ne törődj semmivel, egyél zsömlét kiflivel. Tavasz, Szitu, Anda, Pityu. Jó, Baktáló rántháza. Tavasz, Baktáló rántháza. Tavasz, Baktáló, Tájt, Troználó.
Ha megmondja most nekem a live-ba valaki, hogy mit jelent, hogy troználó, akkor adok 20 000 forintot neki, 10 másodperce van. Ez egy eredeti, őső, régi, fajtisztó látszigány szó. A nagyapámtól tanultam, mikor szabadultam, ő tanított meg cigányul, perfektul természetesen. Mit jelent az a szó, hogy troználó? Merhaba, merhaba, szállam aleikum. Megjöttek az arab török testvérem is. Isztambul. Isztambul. Komár Laci. Komár Laci. Hogy tündöklő a déli nyár, hogy szalad a szandokán. Fú, de bolond vagyok, bazd meg, sütök a bolondság, tiszta ezzel. Az eredeti olácigányok tudják, mit jelent az, hogy troználó. És Kovács Ümi beírta, hogy náthás, bazd meg. És Kovács Ümi beírta, bazd meg, 50 ember közül, testvérem. Sebők Pető sírja, megfázott náthás. Mi a fasz néztek ti, cigány szótárat? Mit néztek ti, cigány szótárat? Tavasz is halálták. Mi? Körözöttek. Vegyes felvágottak. Mi? Fokhagymás szalámik. Há, hogy ne? Hát aztán biztos van ilyen cigány szótár. Nem tudom, de a zenét azt már lekapcsolom. Mert nincs kedvem zenélni. Csemege szalonna, igen. Nagyon nagy duma. Imádom az ilyen dumás gyerekeket, esküszöm, hogy legalább én is jól érezzem magam, ne csak én szórakoztassalak benneteket. Holnap nyit a Vidán Park. Szia Káres, vigyázz magadra, csókolak. Üdvözlök mindenkit, aki most jött. Én elszívok egy cigarettát, jó kis malactartó. Na testvérem, az komoly. Hallják meg? Szia Káres, köszönöm, hogy itt ott a csokra. Aha. Tebúz, valakum szalám, hamdulillah. Sukran, sukran, abi. Sukran, sukran, hamdulillah. Meg kell adni mindenkinek a tiszteletet, gyerekek. A kisgyerektől kezdve az idős emberig. Én ilyen vagyok, már ilyen is maradok. De vigyázzatok, mert olyan vagyok, mint a sündisznó. Én el vagyok, figyeljetek ide, ott a avarba. Tudjátok, a levelek között. El vagyok. Szalontüdő. Ennyi. Én el vagyok ott, mint a sündisznó. Jön a kis családom utánam, tudod, mint a mesébe. De valaki hozzám nyúl, figyelj ide, megszúrom, bazd meg. Megszúrom, mint a sündisznó, bázd meg. Imádlak, asztalkán megyem a szívelet. Mert én már 37 évesen 135 kilóval hiába zsigerből ütök, én már nem fogok boxolni. Én is imádom a rinocérosz bundát raptor fejjel, meg a kirántott asztalfiókot rántott díványlábbal, reszelt pókhálóval a tetején. Én már nem boxolgatok, tesőrem, ezt mindenki tudja. Visszavonultam, figyelj ide, de mondom, a sündisznunk családjába tartozok, bazd meg, és hát te mi nézel nem olyan mérgesen? Dík, Etali, jövő sokkal szóval Meresztena azon nyomban rögtön, 16 év után, de sosok beslan. Pas csüptél le, Dukál Muros Jéró, Gárga Dévlen, de torgyol mange. Szó pendan? Fuh. De piszkálnak, akkor szúrsz. Én nem fogok már boxolni, higgyétek el. Már nem boxolok. Az én korosztályomban, az én fajtám között én letettem azt, amit le kellett tegyek. Én már nem. Az én korosztályom, én már nem. Én valamikor kickboxra jártam, igen. Még lánykoromban. Még ott lány voltam. Lánykoromban.
kickboxoltam, fiatal lány voltam, meg kellett védeni magamat. Most már öreg cigányasszony vagyok, középkorú cigányasszony vagyok, most már csak a családommal foglalkozok. Nem is kurralok annyira, mint fiatalon. Bekém, aki verekedni akar veled, az küld hozzám, Benke Tibi. Jó, küldöm hozzád, Sörös Hordó, majd átgulusz. Még küld hozzám, bazd meg, tegyem a boldogságba. Szóval még küld hozzám, figyelj ide, te kétlábon járó Sörös Hordó. Hova küldjek én hozzád valaki, tegyem meg a faszodat, bazd meg, legurulsz a lépcsőn, te. Nem golyó fogok el, bazd meg, figyelj ide, hanem itt komoly Mike-eriket, meg kekomikot kell ütni, bazd meg. Ez nagyon nagy volt, ti kétlábon járó vodkás üveg. Kit küldjek én hozzád, éld meg a szívedet. Hát bazd meg, te kézni én is tudok. Hát elküldöm inkább a tekepályára, bazd meg, meggurítom a golyót, figyeljed, és akkor utána fölborul, mint a kugli, bazd meg. A kugli, egyen meg a faszodat. Kit küldjek hozzád? Te. Borsodi üzembe. Borsodi üzem. Te. Izi, kőbányai sörgyár. Te kőbányai sörgyár. Izi, egri borvidék. Leszakadt szalagfüggöny. Jó, azt nem mondtam, hogy nem hívlak, hogy gyere segíteni, ó. Bever kettő burítót, és gurítok. Így van, nem a neten kell nagynak lenni, majd ha kell, akkor ütsz. Még akkor se. Már én akkor se ütök, figyelj ide. Olyan vagyok, mint a rossz óra. Minden két órában ütök egy felet. Én már olyan vagyok, mint egy elfáradt óra. Ez az én domám. Ezek levédett. Bunkhangdil, szalám aleikum. Bátya, mondjad, hogy 43 hidegen. Hát ez 43 hidegen, de melegen is. Tehát nincs ezzel baj, ma melegen is 43. Érted? Amúgy. Mindegy. 11. kerület legismertebb berkéje. Igen, kikérem magamnak, na de pardon, kikérem magamnak, mondta a sündisznó, és lefordult a sikárkeféről. Na de pardon, bocsánat, ezt kikérem magamnak. Pukkandul. Az igen. A feleségem babonázva néz, vagy szemmel ver. Dükket, ja, egymáshoz öregettünk, na. Érzeljétek el. Semmi dencel, kimegyem a szívedet. Éppen arról beszélek, hogy higgyétek el, ne menjetek át sok dolgon, mert minden szépet, meg jót kívánok nektek, bazd meg, de én annyi dolgon átmentem az anyám, basszam meg, hogy már úgy elfáradtam, mint egy 60 éves pali, bazd meg. Egy 60 éves csávó, bazd meg. Meg vagyok recsenve, meg rokkanva. Ez nem azt jelenti, hogy meg lehet támadni, figyelj ide, mert beteszem a protkómat és harapok. A veszettség igazolványom már van, de beteszem a protkót az anyám, basszam meg, learapom bárkinek a fülét, mint Mike Tyson, figyelj ide, Holyfieldnek, oké? Okay? Toppon vagyok. Itt a zenei toppon. Érted? A gulágon el lehet fáradni. A gulágon el lehet fáradni. Ott igen. Hát oda menjen az ellenségem a gulágra. Az orosz munkatáborba. Hát igen, gyerekek. Én most már lassan oldalra dőlök. Megiszom a izom nem felejt. Az biztos. És ez tényleg így van. Az a vicc, hogy ez nem vicc. Na, mivel én nem viccelek, hanem bespriccelek, Rajnos Anyi testvérem, én rám már nem hiszem, hogy várna sok dolog. Sok dolog. Majd a temető. Mit tudom én. Hány év múlva, mit mondasz? 8 év múlva. Szopendam. Roman eszforbi zsutító dől. Eredeti romani romnyiszan. Tavesz baktál itáj zuráli. Zsutító szuntod egy, hogy családoszat a néposzakat állna csaj. A napen ez... Katarutnyiszan, Kaszkisőiszan, Kaszki Romnyiszan. Na akkor jaj, vi. Szó? Csúborbisztány kancsi? Számolom, ez Sasingraftú szarasak. Szécsinaftú, ó, Mária kidejtve, drága szunta Mária. Sis, fén öreg, már nincs fogam, ott tartom a fiókba a fogamat, bazd meg, mert félek, mikor beteszem. Romano cingene.
magyarul, ne oroszul, bocsánat, hogy hát igen, orosz, ahogy bekaptam a Sputnikot, észrevettem, hogy elkezdek oroszul beszélni, bazd meg. Meg a vodkákat iszom én is, mint a Benke Tibi. Hogy a faszomban van ez? Szem akartam, mert nem mertem elárulni, bazd meg. Megkaptam a Sputnikot, az orosz oltást, azóta beszélek oroszul, bazd meg. Nem tudom. Soha nem beszéltem oroszul. Azt mondja, Asdi Fasi, mikor elnök leszel, másképpen fogsz beszélni. Áll, tudod, hol leszek elnök? A libáim között, meg a teheneim között, az állatoknál, ott leszek a elnök, ott leszek a kapitány, ma hajtom a libákat, mint múltkor a live-ba. Úgy beszélgessünk, hogy én is vágjam. 40 vagyok, de ezek csak naptári évek. Hát Rajnos Anyi, imádlak. Hát ezek a naptári évek úgy szállnak, mint a pusztulat. Naptári évek. Hát szólsz az sorra. Sezsé ne, Dikel. Ha szólsz az, naptári éve. Pusztisztu ávri, nagyon gyorsan. Pusztisztu ávri. Ja, de zsungali búcsi, bassz meg, gyökered. Ami azt hiszed, hogy olá cigányok néznek, azt hiszed. Azt hiszed, hogy olá cigányok néznek. Hát azt hiszed, hogy engem néznek az olá cigányok. Hát azok krisziznek, meg infóznak. Hát persze, infóznak. Info, info. Cutting so my pirám. Suhonodik lem. Nem akartam rosszat mondani. Azt mondtok, amit akartok. De, no, ilyet én is olá cigány vagyok, félig, no? És akkor mi van? Na, már szóval... Halló, Nakoyajvi! Benki oltásos Csoméri Potaventére. Csoméri Potavent. Csusun ez? Halló! Hey! Szóiszkiri! Csoméri Potavent. Nem tudom. Kedves oltásos Benki, ne értsen félre a szavaidat, magyarul mondom, hogy mindenki értse. Szóiszkiri. Szóiszkiri. Tudod amúgy egyáltalán, hogy koszim? Eredetileg igaziból? Tudod, hogy koszim? Szóiszkiri amúgy. Na, pentyó a nap. Pentyó a nap. Ja. Darez? Darez vagy szó? Száma leprétú, besabatéle, besabatéle, zsutító dél, nagyon sokár ezt van gaptú. Hát erre szopanak, száma leprétú. A viccnek is van határa, meg a szemtelenségnek. Én is voltam fiatal, de szemtelen nem. És az összvérekkel meg amúgy is vigyázni kell. Tudod, ha lováró vagy. Az összvérekkel amúgy is vigyázni kell, én pedig az vagyok. Tudod, mit jelent az összvér? Hogy nem fajtiszta. És hogy nem fajtiszta.
azokkal nagyon kell vigyázni, hogy a kutyákba, a korcskutyákba, úgy mindenféle állatba, sőt az emberbe is, akikbe két rossz vér keveredik, azokra nagyon oda kell figyelni. Nagyon veszélyesek tudnak lenni. Hát kedves Asdi Fasi, mikor fiatal voltam, nálam is lement minden ital, de nem csak a ital ment le, hanem a fiatal taknyos, geci, szemtelen gyerekek is lementek. Higgyétek el, nem kell ezt mondani. Jobból mondom. Ott a fiatal taknyos, geci, szemtelen gecik is lementek. Kedves Temúz, beírod, hogy kérsz-e használt lyukozóknit. Figyelj ide, ajánlom figyelmedbe, hogy te vegyél föl normálizoknit, ne lukasat. Én veszek neked. Már úgy látom, neked csak lyukozóknit van. Te is tudjad, hogy hogy írsz be a live-onba. Nem biztos, hogy most van kedvem ilyen lyukozóknis dolgokra. Inkább elbúcsúzunk, kultúráltan, tudod, mint az úri emberek. Na mondjuk jót kérdez, mert azt kérdezi, így van Tibikém, hogy ha megtehetnéd, mi az a három dolog, amit megváltoztatnál a világon? Nagyon jó kérdés. Hát biztos vagyok benne, hogy amit megváltoztatnék a világon, az az lenne, hogy mindenki egészséges legyen az egész földön. Mindenki egészséges legyen az egész földön, ez az első. Hogy mindenki egészséges legyen a földön. A második, mindenki legyen gazdag az egész földön. És a harmadik, hogy ne halljon meg senki a földön. Ez a három. Tóth Tamás kérdezi, demokrácia vagy kommunizmus? Csak a kommunizmus. Milyen tanuló voltam általános iskolában? Ötös. Én köszönöm a kérdést, kedves Jocó. Ötös tanuló voltam az iskolában. Azt úgy csináltam, hogy kaptam 3 1-est, meg 1 2-est, ezt összeadtam, és akkor, mikor hazamentem, mindig azt mondtam, hogy kaptam 1 5-öst. Ezt nem foglalkoztak vele. Mondjuk magyarból kaptam 1 1-est, matekból kaptam 1 1-est, történelemből kaptam 1 1-est, földrajzból kaptam 1 2-est, ezt összeadtam, 3 meg 2 az 5, mindjárt mondtam, hogy kaptam 1 5-öst. 4 darab 1-esnél mondtam, kaptam 1 4-est. Én így számoltam. Nekem mindig katonás jegyeim voltak. Én egy katonás tanuló voltam. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Hány éves korod óta cigizel? Hát, körülbelül olyan, már mikor sportoltam, akkor is cigiztem, pedig megtiltották, mert letiltottak róla, de nem bírtak velem. Mi volt az első autód? Zsiguli, 1002-es piros színű. Neked mi a szakmád? Hát, a legjobb szakmám van a világon. Bassz szakma, vagy ne bassz szakma? Ez a legjobb szakma. Bassz szakma, vagy ne bassz szakma? Ilyen dumája ismerjétek el, nincs senkinek haver. Formámban vagyok, elememben.
Oltásos Benki írja, van még libamája a hűtőbe? Figyelj, de kedves oltásos Benki, én megfogadtam magamnak és a nézőimnek, hogy ilyen trógerokkal, mint te, és a hozzád hasonlók, nem beszélek. Tehát, hogy van-e libamája a hűtőmbe, vagy nincs, erre az a válaszom, hogy míg nőies vagyok, te nem idevaló vagy. Te nem idevaló vagy. Egy komoly ember nem kérdezi ilyet, még viccből sem. Úgyhogy most 60 ember előtt, 58 ember előtt szépen kulturáltan leégettelek, nem alacsonyodtam le hozzád. Én tiszta feszült vagyok. Folyamatosan beszélsz, látod? Ez a te butaságod és a te primitívséged igazából, ami abból adódik, hogy imádsz engem és rajongsz. Az egyik legnagyobb rajongóm te vagy igazából, és látod, írják is a nézőim, hogy a hűtő már rég elavult kérdés. És írják neked, hogy bukni fogsz. Ez, látod, a tanári testület döntése volt ez, hogy mennyi is keresél magadnak más embert, aki hozzád volt igazából ilyen csüribiri, nem tudom én kicsodát, és további jó magömlést kívánok neked. Na jó, hagyjuk. További jó magömlést kívánok neked. Majd ha szörösödti, akkor ezt hagyjuk, ezt az arcképet, mert ez nem igaz, meg nem így van. Én kultúrát ember vagyok, erkölcsös ember. További szép estét kívánok neked. Úgy. Így van. És így. Jutca írja, imádom a hozzáállásodat, a dolgok fel és a motivációt, amit adsz nekem minden live után. Hát köszönöm, hogy vagy. Hát én köszönöm nektek, hogy vagytok és hogy néztek. Én nem tudom, hogy kit mibe motiválok. Ezt már jó lenne egyszer megtudnom. De higgyétek el, hogy nemrég beszéltem egy TV bemondó, egy TV riporter barátommal, és azt mondta, hogy Beke, te maradj mindig ilyen. Maradj mindig ilyen őszinte, maradj mindig ilyen nyitott. Megfogadom a tanácsait, és azt is mondta, hogy ezeket a negatív kis genyláda, kis pondró féreg embereket, akik így írogatnak be a live-ba, ilyen hűtő, meg gyere boxolni, meg oda menjek, ezeket engedjük el, mert tényleg olyan nagyságban vagyunk már itt mindannyian, hogy ezek abszolút nem érdekelnek minket. Sem a... Olyan... Hát, bocsánat. Köszönöm szépen, Jocó. Elnézést kérek mindenkitől, hívásom volt, telefonhívásom, bocsánatot kérek. Köszönöm, hogy itt voltatok, majd jelentkezek, jó? Csókolom a szöveteket. Van egy kis dolgom. Még a kijárási tilalomig, ami éjfél. Na, jó éjszakát, sziasztok, zsiványok. Szia, Rajna Sanyi, imádlak benneteket, Csomé. Szia, Tibikém, csókolak, sziasztok.